Sziasztok! Az ikerlángoknak csinálok most egy kirakást, hogy mi van az ő kapcsolódásukkal, mit lehet tudni, hogy állnak. Most az energiák azok nagyon támogatóak, és ezt megélhetjük úgy is, ezt a támogató energiát, hogy borzasztóan érezzük magunkat. Szóval ez nézőpont kérdése, hogy mi a támogató, és milyen célból támogatnak bennünket. Hát az ikerláng energiát támogató energiák, az nem mindig kellemes, sőt, de vannak jó oldalai is. Mert hogy az én nézőpontom szerint, az én ismereteim szerint ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nő kapcsolata, ahol nem az az elsődleges, hogy ebben az életben ők megéljék a happy, boldog életet. Nekik sokkal nagyobb és nemesebb feladatuk van az én tudásom és ismereteim alapján, és azt tapasztalom, hogy ezt a fajta megélést támogatják az energiák, és mint mondtam, időnként nem túl kellemesek. Úgyhogy megnézzük, hogy mit lehet tudni annak a párnak az energiájáról, aki itt van, akit most mutatnak a kártyák. Tehát ezzel kezdjünk, hogy milyen az ő jelenlegi kapcsolati energiájuk, hol tartanak ezen a gyönyörű úton. Jól kezdődik. Jól kezdődik, és jól folytatódik. Azt mondtam, hogy ezt így égiek által támogatott ez a kapcsolódás, és ezzel is kezdődnek, mert az én értelmezésem szerint az állandóság lapja az az égi támogatást jelenti, és az ikerláng női felének van most kiemelt szerepe a kapcsolódásban. Neki van az a feladata, így középen a levéllapjával, ami egyfajta, ismét mondom, az én értelmezésemben, a levél az egyfajta ígéretet jelent. És olyan, mintha a mostani energiák a női felet emlékeztetni akarnak arra, hogy mit ígért ő meg, milyen ígéretet tett ő, és nem biztos, hogy emberi inkarnációs ígéretről van szó, hanem itt a lélek ígéretéről, ami hát a lélek szintjéről lehozva az anyagi világra, ez bizony nagyon sok problémát okoz bennem is, és szerintem mindenkiben, akivel legalábbis eddig találkoztam, abban mindenkiben ez ilyen nagy ellentmondásokat okozott. És olyan mondom, mintha most az energiák, tehát amit mutatnak ezek a lapok itt, arról beszélnek, hogy fokozott a nyomás van az ikerláng női tagján a valaha megtett ígéretével kapcsolatosan. Na és akkor kérnék szépen az özvegyasszonyra, hogy hogyan nyilvánul ez meg, vagy mit lehet erről tudni. Lehetséges, hogy rengeteg nehézséggel kell szembenéznie, különvállással, akár anyagi nehézségekkel is, de a különvállásból eredő kommunikációs ürességgel, némasággal, amit nem értünk meg, hogyha csak pusztán emberi kapcsolódás szintjén vizsgáljuk ezt egy ilyen ikerláng kapcsolódást, és bizony lehetséges, hogy arra vonatkozik itt ez az isteni nyomás, ez az isteni erő, hogy arra ébreszte rá a női felet, hogy itt lássa már másképp ezt a kapcsolatot, ne akarja
ugyanúgy kezelni, mint egy bármilyen más kapcsolatot, mert ez más. És itt egészen más normarendszert kell magában kiépíteni, és ha ezt nem teszi, akkor ezzel a sok nehézséggel, ami tényleg beteggé teheti miért ezt csinálja, miért nem jön, miért nem ír, szóval ez azért mondtam, hogy ilyen beteges, vagy kommunikációs zavart, ürességet okozhat, ha jelenleg nem vagytok együtt, már pedig nagyon úgy tűnik, hogy ez egy ilyen különvált ikerláng kapcsolódás. Na de megnézzük a levelet, hogy milyen ígéretre emlékeztetnének még. Mi az, amire még itt emlékeztetnének? Hopp. Nagyon gyakran előfordul az, hogy ikerláng kapcsolódásnál, hogy az egyik vagy mindkét fél foglalt, és amikor már úgy érte foglalt, hogy már párkapcsolatban él, és úgy találkoznak, és úgy van meg közöttük ez az elképesztő vonzás, és azt gondolom, hogy ennek a jelentősége ott van, hogy belássák, hogy ez a kapcsolódás, ez több, mint amit ők most megélnek. Mert fizikai szinten az is lehet, hogy például a ikerláng felével nem is biztos, hogy ki tudna jönni a hétköznapokban. Mert a mindennapok megéléséhez egy jobb társat kapott. Vagy egy olyan társat kapott, akivel neki karmikus elszámolása van, és azt még ott nem forgott ki az idő, illetve nem törlesztettek egymással szemben. És itt amire emlékeztetni akarja az, hogy ezen dolgozni kell még, mármint a léleknek kell dolgozni, és ehhez, hogy a múltra emlékezzen, és felidézze ezeket a 4 lelki dolgait. Például, hogy hogyan tudja, ha így meglévő kapcsolatában egyiknek vagy másiknak, akkor ott hogyan tudja azt úgy megélni, hogy közben itt, hogy azt esetleg ne borítsa idő előtt, meg főleg ne. Mert az én tapasztalatom szerint oka van, illetve a tudás, amit mostanában kaptam, vagy kiegészítésként mostanában kaptam, az szerint bizony néha egyik vagy másik félnek ilyen, hát nem egészen jó szó erre az a vezeklés, de olyan szerepe van egy ilyen meglévő párkapcsolatban, hogy ott törleszteni kell, na így jobb. Tehát törleszteni kell valamit a másik fél felé, vagy megtanítani a másik félnek, vagy a másik félnek nekünk meg kell tanítani. Tehát például, hogy belátóbbak legyünk, hogy elfogadóbbak legyünk, és azért van az a másik kapcsolódás, és mellette pedig látható, hogy a férfi fél is a fel nem vállalt kapcsolat örömeire gondol, és itt akkor még megkérdezem a bosszúsággal kapcsolatban, mit tudhatunk meg. A bosszúság az, hogy ezt a kapcsolatot, mármint az ikerláng kapcsolódást nem lehet csak úgy egyszerűen elengedni. Illetve azt nem lehet, hogy kitenni teljesen az életünkből, és úgy, mint egy bármilyen más földi kapcsolódást, egyszerűen elfelejteni, vagy hátra hagyni, és ez bizony újra és újra
itt legalábbis úgy látom a női félnél ez újra és újra nehéz pillanatokat és nehéz perceket okoz, és emiatt lehet az, hogy nem is tudja, hogy mit kellene csinálni, vagy hogyan, vagy mit tehetne, vagy miért van ez. Találkoztam sok olyannal, akik így hozzám jöttek kirakást kérni, és aztán sokat beszélgettünk, és több mindent is csináltunk együtt, akik hát kétségbe voltak teljesen esve, hogy most akkor mihez kezdjenek, és voltak néhányan, akikkel elkezdtünk dolgozni, és valamennyire kezelhetővé lehet tenni ezt az állapotot. Szerintem nagyon is kezelhetővé lehet tenni, úgyhogy lehet mellette élni a normál életünket, de ehhez célszerű tudni, hogy mi történik valójában és miért. Na de megnézzük, hogy hogyan gondolkodnak ők egymásról. Kettőt kérnék szépen, hogy gondol egymásra ez a két személy. Először a férfi ikerláng gondolatait a női félről kettővel kérem. És a nő hogyan gondol a férfira. A férfi lehetséges, hogy két dolog jött közben, miközben raktam. Az egyik az, hogy nagyon szeret vele lenni, de olyan, minthogyha játszana, tehát úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy a nő az játszik vele. A másik pedig, a másik vonulat, az pedig azt gondolja, hogy megbabonázta őt ez a nő, és minden pillanat, amit vele tölt, az egy ilyen révületben megélt pillanatot jelent. A női fél részéről pedig azt látom, hogy ő úgy gondolja a férfiről, hogy ő hűtlen lett, hogy ő hátat fordít ennek az egésznek, és megy, éli az életét, éli a világát, és nem törődik vele. Na de megnézzük akkor itt a férfi részéről, hogy a férfi ikerlángnál az örvendezésről mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg itt az örvendezésről? És a hamisságra is kérnék szépen. Láthatóan itt a férfi rengeteget gondolkodik azon, mint ahogy mondtam egy verzióban, az egyik verzióban az van, hogy megbaponázza, és ilyen isteni szerelemnek éli meg, és olyan mély érzések, olyan volumenű érzések vannak benne, amit ő nem tud, amit ő nem tapasztalt még meg korábban, és nem tudja hova tenni, és itt a hamisság lapjára pedig az is jönni most így a kiegészítésekkel, hogy arra is törekszik, hogy ezzel a kapcsolattal összefüggésben a reményeit is próbálja elnyomni. Tehát itt a hamisságot, itt most azt érzem, hogy így megpróbál szembe fordulni ezzel a kapcsolattal, hogy nincs. Tehát itt egóból elkezdi magát meggyőzni arról, hogy ez hülyeség, ilyen nem létezik, ez ilyen nincsen, tehát itt a tagadásba menekül, mert hogy olyan nagyon, mint ahogy mondtam, megbabonázta ez a női fél. Na és akkor megnézzük itt a hűséget, hogy mit gondol a női fél a férfiról itt a hűségnél. És az utazásra. Hát,
Ha a férfi azt gondolja, hogy megbabonázta ez a nő őt, és megpróbálja az elméjéből kitörölni, vagy az elméjével felülírni az érzéseit, itt a női félnél pedig azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy a férfiban nagyon erős a vágy, nagyon erős a vonzódás hozzá, de valahogy látja, hogy itt bizonytalan, nem akarja, akkor sem, ha ebbe belebetegszik, és akkor sem, hogyha ezekből a problémákból neki belső konfliktusai támadnak. Valahol a női fél jól érzi, hogy mi történik a férfiban, de véleményem szerint nem az eredendő okot azt nem biztos, hogy jól méri fel. Tehát azt, hogy itt azért csinálja mindezt, mert nem tudja a férfi, hogy mi történik vele. Tehát, és a nő sem persze legtöbb esetben nem tudja, hogy ez mi ez egyáltalán. És amikor ilyen dolgok történnek velünk az életben, egyszerűen elképzelni sem tudjuk, hogy ez most honnan és hogyan és miért, és véletlenek sora jön az életünkbe. Például, amikor egy ikerlánypár találkozik, akkor olyan hihetetlen találkozások, lehetőségek adódnak, amit egyébként normál esetben sosem jött volna, vagy nem történik meg, és amikor pedig elérkezik annak az ideje, hogy nekik külön kell fejlődniük, akkor pedig teljesen mindegy, hogy mennyi előkészületet és milyen precízen kigondolták, hogy lesz itt találkozás, meg minden. Onnantól kezdve az égiek átveszik az irányítást, és mint ahogy az előbb is láttuk, hogy ha beindulnak az égi irányító energiák, akkor aztán mi hiába gondoljuk el emberi ésszel, hogy majd ezt csinálunk, meg akkor találkozunk, meg így beszélünk, teljesen más dolgok jönnek közbe. És ezt nem tudunk ezzel mit kezdeni. Például itt, amit talán tegnap hallottátok már a videót, abban mondtam, hogy ilyen ikerláng találkozás az ikerlánggal workshopot csinálnak, abban ilyenről is beszélek, hogy ezeket meg kell tanulnunk elfogadni. Enélkül egy őrület az élet. Hát ha nem tudjuk, hogy mi történik, és miért, és annak mi a célja, és az hova vezet, hát hát én tudom magamról, hogy ameddig ezt így nem tudtam, addig hát az őrület határán volt az ember, és még mindig ott tartok, hogy állandóan keresem, kutatom, és úgy ezt akarom megosztani. Na, nézzük akkor azt, hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik van. A férfi ikellán kettőt kérek, mit érez a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Ez nagyon érdekes, mondhatnánk azt, hogy nincsenek itt nagyon mély érzések, valójában pedig én azt érzékelem, hogy a férfi azt éli meg, hogy mindaz, amit ő a múltban megtapasztalt, érzések, azok semmik, azok üresek emellett, amit ő most érez. Na és akkor ez az, ami őt megrémíti. Tehát lehetséges, hogy ő neki volt korábban egy olyan kapcsolata, vagy ugye még lehet mindig, amiről azt hitte, hogy ő ott szereti. Szereti a párját, szereti mindegy, szereti a társát, a barátnőjét, és aztán rájön arra, hogy ez mindent meghalad, ez az érzés, amit itt megtapasztal. Úgyhogy kérjünk is erre a kevés pénzre, kérlek szépen. És az ajándékra is.
Tehát az üresség az, amit mondtam, hogy minden, ami eddig volt, az eltörpül, és, és próbálja ezt így magában értelmezni, próbálja megérteni, hogy mitől új ez, mitől más ez a kapcsolat, és a távolság ellenére miért ilyen erős a vágyakozás. Na és akkor ezt már úgy többször mondtam, hogy például az ikerlángoknál, amikor megtörténik a testi kapcsolódás, valójában onnantól lesz az, hogy ők nem tudnak már egymás nélkül meglenni. És ennek megvan a magyarázata, nagyon csodás magyarázat van, és ez ennek az egésznek a célja és értelme, mármint egy ilyen ikerláng kapcsolódás, és például erről is beszélek, mert ez egy hosszú történet, és egy hosszú, nem csak erre az életre korlátozódó feladatsor van mögötte, és akkor megnézzük, hogy a női fél mit érez, mire gondol a férfivel kapcsolatosan. Látható az, hogy a nőnek nagyon fontos lenne, hogy beszéljenek a dolgokról, de miről akar ő ennyire beszélni? Mi az, amiről ő... Hát a hétköznapi dolgokat, tehát, hogy miért nem úgy találkoznak, miért úgy történnek a dolgok, miért változtak meg esetleg megváltozott a férfi viselkedése, vagy az övé, és akkor a levélre is kérek. Szóval, hogy ilyenekről szeretne beszélni, miért érzi úgy, hogy csorbát szenvedező kapcsolatuk ennek a hatására, illetve ahol van meglévő a párkapcsolat bármelyik fél részéről, ott milyen viták vannak. Azt hiszem, hogy itt a női félben, az érzések tekintetében az dominál most, hogy ő szeretne érzelmi kapcsolatot, olyan érzelmi kapcsolódást a férfival, ahol ő ezek a belső küzdelmeiben találna társra. Hogy ezt, hát csúnya szóval ezt így rá szeretné zúdítani a férfira. Hogy minden nyügjét, baját, és igazából ez a belső forrongás, a hegyekben vannak benne az érzések, hogy miért csinálja ezt, miért már biztosan nem szereti, vagy szereti egyáltalán. Ez még úgy látom, hogy az az időszak a női fél részéről, amikor ő nem tudja biztosra, hogy a másik szereti. Mert azért eljön az ikerláng kapcsolódásnak egy olyan fejlettségi szakasza, amikor a női fél, a fejlettebb fél, nem minden esetben a nő a fejlettebb, de a döntő többségben igen, és most azért beszélek erről, tehát, hogy amikor a fejlettebb fél már nem gondolkodik ezen, hogy most a férfi szereti-e vagy sem, akkor már nem azon jár az esze, hogy mit csinál, meg miért nem jön, meg mivel tölti az idejét, hanem sokkal inkább a fejlődés, a továbbfejlődésen agyal, de itt még nem ott tart a női ikerlángfél, hanem ennél a stádiumnál, hogy ez az érzéseit, ez dominálja, hogy bár itt van a mély szerelem, de ott van benne a mély kétségbeesés is, hogy mi van, ha ők nem lesznek együtt, vagy hogyan lennének együtt, vagy hogy lehetnének együtt. És itt, mint az elején is mondtam, nem feltétlenül arról van szó, hogy együtt kell lenni. Viszont ezt megtanulni, ez nagyon nehéz. Egyedül meg szerintem, hát szinte lehetetlen. Főleg, ha nem tudja az ember, hogy mi történik vele, akkor szinte lehetetlen. Én nem tudom, azt hiszem, hogy én nagyon nagy kegyelemben részesülök, amikor folyamatosan
kapom a visszajelzést. Én Indazi Kerlánktól ismert, ő egy olyan partner, aki képes meg elmondani az ő érzéseit, meg azt, hogy működik kettőnk között. Úgyhogy ilyen nagyon ilyen típusú dolgokat is kaptam kegyelemként az égiektől, úgyhogy ezt szeretném megosztani. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul ennek a párnak a jövője, következő időszaka. Inkább a következő időszakára gondolok, tehát a következő 1-2 hetes időszakban hogyan alakul az ő kapcsolatuk, ez a kérdés. Hát marad azt hiszem továbbra is az különlét, marad továbbra is ez a messziről figyeljük egymást állapot, és ez a belső küzdelem, és a hatalmas vágyakozás a másik iránt, és az azzal való megküzdés. Na de akkor nézzük a katonatisztet, hogy az itt mit jelent. Továbbra is a bizonytalanság uralja ezt a kapcsolódást. Persze, mint ahogy mondtam, ebben a stádiumban, ahol tartanak, még nem alakult ki az a tudat, az érzés, az a bizonyosság, hogy az a másik az nekem mindig ott lesz. Hogy őt nem tudom elveszíteni, hanem tudom, hogy ő van, és mindig van. És ez egy későbbi dolog. Most eszembe jutott, és így ahogy mondtam, hogy az a bizonyosság, van egy film, 90-es évek végén készült, azt hiszem, vagy 2000-es évek elején, filmben az a címe, hogy a szív hídjai, könyvben a Madison megye hídjai, ez a címe, és Clint Eastwood játsza, és Meryl Streep, és azt hiszem, hogy ők egy ilyen találkozásnak a részesei, és ott van, amikor a Clint Eastwood azt mondja, hogy ez a bizonyosság, ez olyan bizonyosság, ami nem változik semmi, és az idő sem változik. Hát ez ilyen nagyon jó kis romantikus, úgyhogy aki szereti, azt nézze meg, de én most így utólag azt gondolom, hogy én abban az időben láttam ezt a filmet, amikor én elkezdtem keresni az én ikerlángomat. Na, ennek is megvan a története, hogy miért kezdi el valaki keresni, és hogy nálam miért volt ez tudatos, illetve hogy tudatos félig meddig. De ezt most már megértettem, akkor persze nem tudtam, csak most már tudom így utólag visszagondolva, és ilyeneket tudok elmondani, mert már értem, hogy mi történik, és ez olyan jó dolog. Na, a szerencsétlenségre is kérnék szépen, hogy itt mi ez a szerencsétlenség, ami ugye jelenleg nem nagyon van találkozás közöttük, csak a múlt emlékeinek a morzsáiból táplálkoznak a felek, és ez a kettejük kapcsolódása abból a parázsból táplálkozik, és ez marad meg a továbbiakban is. Na és akkor megnézzük itt a bosszúságot. A bosszúság pedig vagy a meglévő bizonytalanság, és esetleg egy meglévő kapcsolat miatti bizonytalanság. Nagyon sok, tényleg
szerintem több mint 50 emberrel beszéltem már, akiknek ugyanolyan, de tényleg ugyanolyan tünetek vannak az életében, már úgy értem egy kapcsolódással összefüggésben, ugyanazokat élik meg, amiket én is, és innen van az, hogy én veszem a bátorságot, és azt mondom, hogy hát valamit tudok, mert hogy ugyanazt tapasztalni, ez nem lehet véletlen. Egyrészt az, hogy 50 ember, és én mindegyikével beszéltem, úgyhogy itt ez látszik, hogy van, aki úgy gondolja, hogy akkor ő most hogyan váljon el, vagy hogyan hagyja ott azt a kapcsolatot, miközben nem biztos, hogy az a feladat, hogy azt egy meglévő kapcsolatot ott kell hagyni. Tehát nem biztos, hogy ott tartanak, és ez nagyon egyéni, hogy kinek mi a dolga, és itt erről van szó, itt ezt mutatják a lapok, hogy lehet, hogy a női félnek a fejében, sokszor ez jár a fejében, és a nőknél ők mondjuk így bátrabbak, vagy merészebbek, hogy egy másik kapcsolat kedvéért bontják az amúgy már nem nagyon működő házasságot is, vagy egy másik kapcsolatot, de itt, és ilyen miatt lehet itt például nagyon sok agyalás, gondolkodás, hogy akkor itt mit lehet, hogy lehet csinálni. Én előtte tényleg, hogyha ilyen ikellán kapcsolódásról van szó, akkor tényleg a mögöttes dolgok kiderítése a lényeg, hogy miért van, és mi az, amit itt meg kell fejlődni. És ezeket előbb meglépni, ezeken előbb túllépni, és túl lenni rajta, és utána gondolkodni ezen, mert most még én nem látom ennek az időszerűségét, bár ezt mutatják a lapok, hogy ez fog történni a következő időszakban, de javaslom minden érintettnek, hogy ezt így, ha érzitek az energiát, hogy valamit tenni kell, akkor nem biztos, hogy ez az. Tehát, hogyha valamilyen feszítő energiát, ilyen csinálni kell, valami energiát éreztek, valami olyat, ami nem szokványos az életetekben, vagy olyan dolgok történnek, akkor nem biztos, hogy ezért. Bár mondom, ez látszik, hogy azért ilyen gondolatok és ilyen megnyilvánulások lehetnek, de ezt így nagyon érdemes mérlegelni előtte. Hát elég mozgalmas időszak és mozgalmas kapcsolódás látható itt, úgy hiszem, de azt látszik, hogy ez a páros, mint ahogy ott az előbb vagy a férfinál a gondolataiban, hogy úgy jelenik meg ez a női fél, hogy mint egy megteljesült álom, olyan ez a kapcsolódás, ez lehetséges, mert ez valóban ott van bennünk, amikor megszületünk egy ilyen kapcsolatnak az árnya, és akkor meg kell keresnünk. Mindenkiben egyébként, csak mindenkinél máskor érkezik el, és ezt lehet fejleszteni. Na mindegy, szóval ilyenekről beszélek a workshopon, amit ennek a leírását megtaláljátok, vagyis a linkjét megtaláljátok a leírásban. Az egy élős, ahol élőben beszélgetünk, és olyanok, tehát akik ilyen cipőben járnak, olyanokkal lehet találkozni. Úgyhogy szeretettel várok mindenkit, mert én úgy gondolom, hogy most ezt a feladatot kaptam, hogy osszam meg azt a tudást, amit így a birtokomba került, hogy hogyan lehet ezt az egészet, és miért kell nekünk ezzel az egésszel foglalkozni, és ne silányuljon le egy ilyen szeretői kapcsolódásra, mert ez sokkal-sokkal több, és ne tartson hosszú évtizedekig akár egy
a szenvedés, miközben ennek meg lehet élni a csodás oldalát is, és ez nagyon jó tud lenni. Úgyhogy javaslom, hogy azt nézzétek meg, gondoljátok végig. Én hálásan köszönöm, ha ezt így megteszitek, mint ahogy azt is, hogy itt vagytok és nézitek ezt a videót, és a kommentben megírjátok a véleményeteket. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, meg ha feliratkoztok a csengőgombra, hogy megkapjátok az újabb és újabb videókról az értesítést, azzal is tudjátok támogatni a csatornát, és amíg találkozunk legközelebbig, minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!